Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, és ebben a videóban kivételesen 3 helyre kellett elmenjek, hogy beszerezzem az alapanyagokat így a következő hétre, meg úgymond a következő pár hétre, hisz ugye vettem több olyan terméket is, ami azért nem csak egy hét alatt fog elfogyni, tehát tovább ki fog tartani, viszont az egyik legfontosabb termék, amit ugye kerestem, az uborka, hogy kovászolni tudjak. Hát voltam a Lidlben, nem volt. Tehát, hogy még a hűlt helye se volt, hogy hol lehetett volna kapni. Kapor sem volt, friss kapor. Mondom, jó, oké, megcsinálom a bevásárlást, és akkor megyek tovább az Aldiba. Ugye hazajöttem a Lidlből, azt felvettem, elpakoltam, elmentem az Aldiba, mert hát nem akartam azt se, hogy a kocsiban ott vannak a termékek, amíg bent vagyok az Aldiban, mert hát ugye 40 fok van, és ma direkt korán keltem és mentem, hogy bevásároljak, hogy ne az legyen, hogy már 40 fok van tényleg, amikor jönni kell haza, úgyhogy na mindegy, szóval elmentem az Aldiba is. Ott sem volt kovászolni való uborka, friss kapor sem volt egyáltalán, mindegy, egy-két dolog volt még a listámon, mondom, jó, akkor azt megveszem itt. És akkor úgy gondolkodtam, hogy hova tudok menni legközelebb, közben nem tudom, mennyire hallatszik be, a macska eszik, szóval gondolkodtam, hogy hova tudok még így gyorsan elmenni, hogy megnézni, mert ugye szerettem volna mindenképpen még a mai napon összeállítani, hogy akkor egy 3 nap múlva, vagy hát akár 2 nap múlva is, hogyha ilyen meleg van, akkor ugye hamar megvan, hogy már ugye tudjunk enni kovászos uborkát. És akkor jó, hazajöttem az Aldiból, azt is felvettem, elpakoltam, és akkor már úgy voltam vele, hogy most már muszáj vagyok megcsinálni az ebédet, és akkor majd ebéd után még kiszaladok a Coopba. Jó, megebédeltünk, elmentem a Coopba, és a Coopból konkrétan majdnem az utolsó darabokat hoztam el, és mivel ezt a intro részt ehhez a videóhoz már így a bevásárlások után, meg az ebéd után, meg hogy megcsináltam a kovászos uborkát, akkor veszem fel konkrétan. Már tudom mondani azt, hogy az a 2 üvegem, ami van, az pont nem telt meg, de így elosztottam a mennyiségeket, hogy ugye ne az legyen, hogy az egyik az csurig van, a másik meg félig, szóval direkt így elosztottam akkor az uborkákat. Na mindegy, szóval a harmadik boltban végre találtam kovászos uborkát, és értem én, hogy ugye most nagyon a szezonja van, és mindenki gondolom felvásárolta, de hát tavaly ilyet nem tapasztaltam, még tavaly mindig volt, és hogy bármikor, amikor akartam csinálni, mindig volt. Na mindegy, szóval el kellett menjek 3 üzletbe, hogy tudjak szerezni kovászos uborkát. Mert hát az Ákos már ugye nem tudom, napokkal ezelőtt mondta, hogy hát jön a meleg, és hogy akkor legyen kovászos uborka, és hát ugye én is nagyon szeretem, úgyhogy mindenképpen akartam, tehát hogy valahol ma mindenképpen kellett szerezzek kovászos uborkát, vagy hát kovászolni való uborkát. De mindegy, szóval ez egy ilyen kalandos vásárlás volt, amit ugye én nem nagyon szoktam csinálni, mert én amúgy úgy vagyok vele, hogyha egy helyen be tudok szerezni mindent, akkor én egy helyen szerzem be, mert azon a nem tudom pár forintom, hogy most itt olcsó pár forinttal, vagy ott olcsó pár forinttal, én azt gondolom, hogy már nem múlik ezek mellett az árak mellett. Tehát tényleg most is ugye néztem, hogy mennyit költöttem, és tény, hogy most ugye nem csak úgymond egy hétre vásároltam, hanem azért itt lesznek ilyen tartósabb élelmiszerek, amik ugye hetekig kitartanak. De én amúgy folyamatosan írom fel, hogy mikor mennyit költöttem boltban. Tehát, hogy én szeretem tudni azt, hogy kb. Egy héten, egy hónapban mennyibe is kerül nekünk így az élelmiszer bevásárlás. És hogyha összehasonlítom, hát nem is tudom, hogy most már egy évese az a videó, mert csináltam régebben egy ilyen havi összegzőt, hogy ugye beleraktam 4 heti Lidl bevásárlást, és hogy ott kb. Kevesebb, mint 100 000 forintra jött ki egy hónap. Hát most már ezt nem tudom megtenni, és nem gondolom, hogy sokkal másképp vásárolnék, mint nem tudom, egy évvel ezelőtt. Na mindegy, amúgy gondolkodom rajta, hogy esetleg egy ilyen összehasonlítást csinálni, hogy akkor mennyibe került egy hónap nekünk, és most mennyibe kerül amúgy egy hónap. Írjátok meg, hogy amúgy érdekelne titeket egy ilyen havi összesítő. Voltak régebben kommentek, hogy hát biztos, hogy nem csak ennyi a heti bevásárlás, és hogy hétköznap még nem tudom hányszor kiugrok ezért meg azért a boltba, és amúgy nem. Tehát tényleg én úgymond már egész jól
megtanultam azt, hogy mi mennyit fogyasztunk egy héten, ez legyen ugye reggeli, ebéd, vacsora, és én annak megfelelően bevásárolok, hogy pont azt elkerüljem, hogy hétköznap be kelljen menni a boltba, nem tudom hányszor. Nem azt mondom, hogy nincs ilyen, mert lehet, hogy valami miatt be kell szaladni, de a 90%-ban nem nagyon szoktunk elmenni így hétköznap, csak így random vásárolni, és ezt csak azért is mondom, mert szerintem ilyenkor van az, hogy az ember könnyebben költ másra is, amire esetleg nem feltétlenül van szükség, csak ugye megláttad. Én mindig listával megyek, és attól nagyon minimálisat szoktam eltérni. Persze, hogyha jön velem Ákos, akkor néha kerülnek dolgok a kosárba, de amúgy meg tényleg odafigyelek erre. Na mindegy, szóval most ez egy kicsit hosszú bevezető ehhez a bevásárláshoz, de szerintem ez egy ilyen állandó téma, hogy ugye ezek az élelmiszerek most már mennyibe kerülnek. És pont emiatt gondoltam még arra, hogy amikor így elmondom, hogy nálunk mi lesz a heti menü, ugye itt leginkább az ebédekre gondolok, hogy mit főzök ebédre, hogy akkor az mennyibe kerül kb. Mert ugye nem tudom, sóbors, az nem tudom, mindig van itthon, tehát a főbb alapanyagokat igyekszem összeadni, és ebből, hogy látszódjon az, hogy az adott étel az nekünk mennyibe került, vagy úgymond egy adag mennyibe kerül, ugye. És úgy döntöttem, hogy akkor most is ezt fogom csinálni, ezért is van az, hogy ezt az intro részt, ezt most így azután veszem fel, hogy már nem tudom, eltelt nem tudom hány óra, hogy ugye boltban voltam, meg azóta ugye ebédet is csináltam, és akkor most volt időm így összeülni, és ezeket így ugye összeírogatni. Na de a lényeg, hogy mostantól ezt szeretném így bevezetni, amennyire lehet, hogy ezt a heti menüt, amikor megbeszéljük, akkor azt is mondom, hogy ez kb. Mennyibe kerül, és akkor úgymond ugye, aki kedvet kapott egy adott ételhez, hogy ezt megcsinálja, akkor van egyfajta elképzelése, hogy az úgymond összegben is ugye mit jelent. Természetesen az árak az ugye nálam általában a Lidl-nek az árait képviselik, úgyhogy biztos, hogy vannak helyek, ahol piacon, meg hasonló termékeket esetleg egy kicsit olcsóbban tudsz beszerezni, de szerintem nem az van, hogy féláron szerzed be a piacon, mint ahogyan ugye a Lidl-ben meg tudod kapni, max esetleg jobb a minősége. Na, de azt hiszem akkor most eleget beszéltem itt mindenről, remélem, hogy nem annyira lett ilyen összevisszás ez a bevezető. Szóval akkor ugye lesz majd egy Lidl, Aldi és egy Coopos bevásárlás. Mindegyik bevásárlásnál a végén ott mondom, hogy akkor most elmondom, hogy ez mennyibe került, de majd csak, hogyha mind a három bevásárlást bemutattam, a legvégén fogom elmondani, hogy akkor az egyes boltban mennyit költöttem, és hogy összesen mennyit költöttem. De majd már most, amikor a heti menüt beszéljük, itt már azért fogok beszélni árakról, hogy akkor egy adott adag, vagy az adott étel, az mennyibe is került. Tehát akkor heti menü, és ez úgymond akkor a mai nappal kezdődik, mert ugye ma már megcsináltam az egyik ételt, ami nem más, mint egy tárkonyos csirke raguleves. Akik már egy ideje néznek, ők már egyszer láthattak egy videót arról, hogy ugye csináltam ezt a tárkonyos csirke ragulevest, és én ebbe a tárkonyos levesbe mindig szoktam nyokkit rakni. És eddig mindig úgy vettem, hogy ugye megvettem a kész nyokkit ugye a Lidl-ben, és ugye mivel azok ilyen nagyobb darabok, azt mindig félbevágtam, és úgy raktam bele a tárkonyos tejszínes csirkeragú levesbe, mert ettől úgymond egy gazdag laktató leves lesz. Tehát, hogy nálunk emellé nincsen második. És akkor inkább ebből szedünk kétszer, és akkor jól laktunk. Na de a lényeg, hogy ugye ehhez a tárkonyos csirkeragú leveshez most a Kitchentől ezt a mini nyokkit használtam fel, amit ugye láthattatok a kiflis bevásárlásnál, és akkor ugye került bele csirke, került bele répa, került bele borsó, került bele tejszín, illetve 2 leveskockát raktam bele, és ez egy ilyen jó, majdnem 4 literes bödön leves lett, és ugye mivel tudom már, hogy ez mekkora adag lett, és hogy ez meddig lesz elég, már most mondhatom azt, hogy ebből 6 adag lett. Úgyhogy ezzel el leszünk egy darabig. Holnap után már valószínűleg ettől függetlenül megcsinálom a másik főételt, ami egy stroganoff húsgolyó, szaftos húsgolyó lesz. Azért hívom stroganoffnak, mert a recept, amit szerintem már 10 éve használok, a stroganoffnak hívja, de nem feltétlenül szerintem teljesen az eredeti stroganoff receptet követi, viszont nagyon finom.
A húsgombócba konkrétan kaprot kell rakni, javítsatok ki, hogy hogyan kell mondani, szóval a lényeg, hogy kerül bele kapor, és egy nagyon finom, tejszínes, szaftos, paprikás, gombás hús lesz, és ugye ezt rizssel fogjuk majd enni. És ebből is ugye egy akkora adagot csinálok, hogy ez 2 napig elég legyen, tehát hogy 4 adag lesz belőle. Visszatérve a tárkonyos csirkeragú levesre, mielőtt még elfelejtem, hogy ugye mennyibe is kerül. Tehát összesen ez a nagy adag leves, amit csináltam, ez összesen amúgy egy ilyen 3900 forintba kerül. Itt tényleg igyekeztem mindent felírni hozzá, amit belerakok, de mondom most a só, bors, ezeket nem tudom, hogyan számoljam fel, tehát én azt gondolom, hogy ez mindenkinek mindig van otthon, aki rendszeresen főz. Szóval ezt, ha nem baj, akkor nem számolom meg, hogy most az áram az mennyibe került, amíg ugye megfőztem. És akkor ez kb. Egy ilyen 650 forintos adagra jön ki. A stroganoff az összesen egy ilyen 2800 forintra jön ki. Amit nem számoltam még hozzá, az a rizs, mert még nem tudom, hogy mennyi rizs lesz felhasználva, de talán mire ez a videó kijön, már megfőztem, hát nem tudom. Mindegy, hogyha már esetleg megfőztem, mire ez a videó kijön, akkor ideírom alulra a pontos összeget, hogy mennyibe került összesen ez a stroganoff étel, és hogy az adag számra mennyibe kerül. És akkor lesz egy nap, amikor ugye maradékokat eszünk. Az előző napról megmaradt stroganoff, és hogyha még maradt tárkonyos csirke, tehát biztos vagyok benne, tehát ismerem magunkat, hogy lesz egy nap, amikor akkor nem kell főzni egyáltalán. Illetve hát ugye holnap sem kell főznöm, de hogy még egy nap lesz, akkor miután megcsináltam ezt a stroganoffot, hogy ugye nem kell főzni. És akkor fogok csinálni spenót főzeléket tükörtojással. Ez egy napi egyszeri adag, tehát 2 adagot fogok csinálni, ezt már így tudom jól, hogyha ugye veszek egy ilyen fagyasztott spenótot, pürésített spenótot, akkor az nekünk egy evésre el is fogy, és akkor 4 tojást fogok valószínűleg, 4 tükörtojást fogok csinálni hozzá, és majd kovászos kenyérrel fogjuk enni, úgyhogy ez lesz az egyik étel. Ez amúgy összesen kb. Ilyen 1100 forintra jön ki, és akkor egy ilyen 550 forintos adagár. És akkor amit még szeretnék csinálni, az egy jutúros strapacska, és itt a strapacskát azt nem én csinálom, azt készen veszem, vettem hozzá ugye jutúrót, vettem hozzá tejfölt, vettem hozzá szalonnát, és ez is ugye egyszeri étkezésre el is fog fogyni, tehát egy-egy adag lesz belőle. Ez az egyik legdrágább étel a héten, hisz ugye a jutúró meg a tejföl ugye nem a legolcsóbb dolog a világon. Na de a lényeg, hogy ez összesen amúgy 2300 forintra jött ki, és ez akkor ugye egy ilyen 1150 forintos adag. De pont emiatt jó az, hogyha ugye látjuk, hogy vannak a héten olcsóbb ételeket, amiket fogyasztunk, akkor egy ilyen is ugye belefér a hétre, úgyhogy már csak emiatt is szeretném megcsinálni, és akkor ismételten van egy kis balansz, hogy húsmenteset is eszünk, meg ugye húst is fogyasztunk, és akkor így kb. Egy ilyen 10 000 forintra jön ki ez a 4 étel, amit készíteni fogok, és én egy nappal szinte soha nem számolok a héten, és az egy hétvégi nap, mert akkor biztos, hogy úton vagyunk, bemegyünk a városba, vagy elmegyünk valahova, ugye Ákos csatornája miatt szinte mindig egy héten egyszer nem itthon vagyunk, és nem itthon étkezünk. De most azt nem számolom ide, hisz ugye azt nem tudom előre megmondani, hogy most beülünk-e valahova egy étterembe, vagy csak nem tudom, veszünk valami péksütést és azt tesszük kb., mert ez tényleg attól is függ, hogy ugye mi mindent kell csinálni. Na de a lényeg, hogy ez a menü, amit megterveztem, ez 10 000 forint, és egy 6 napra biztos, hogy elegendő lesz. Nem tudom, hogy ez amúgy mennyire segít nektek bármiben is, vagy mennyivel lett így érdekesebb, de mindenképpen írjátok meg, hogy ezt szeretnétek-e, hogy esetleg a továbbiakban is legyen így, hogy árakat is mondok így az ételek mellé, és hogy ez kb. Mennyibe kerül. Nem tart túl sokáig ugye ezeket így összeadogatni, csak soha nem szabad elfelejteni egy kulcs elemet az ételben, ami esetleg nagyobb összeggel jár, és akkor az úgy rendben van. Tehát én azt mondom, hogy 90%-ban ez stimmel,
hogy kb. Mennyibe kerülnek ezek az ételek, ugye. Akkor szerintem a heti menü tiszta mindenkinek, akkor nézzük, hogy miket is vásároltam ezeken felül, amiket ugye most elmondtam. Tehát akkor nincsen semmi logika, hogy hogyan pakoltam, általában külön rakom a zöldségeket, a többi, meg a gyümölcsöket a többi termékektől, de most úgy raktam, ahogy ide fért a pultra. Szóval jöttek haza, mint mindig, a joghurtok a reggelikhez, jött most haza 2 ilyen cottage cheese, mert majd egy receptet szeretnék kipróbálni, és elvileg lesz róla majd külön videó. Jött haza California paprika mix, ezek most akciósak voltak, 2 répa ugye a tárkonyos leveshez, fokhagyma, ebből a nagy része, hát a fele a csomagnak biztos, hogy bele fog menni a Coviubiba. A túró a reggelihez, most ugyebár XXL napok vannak, vagy hetek, nem tudom ez meddig szokott tartani a Lidlben, és abból vettem pár dolgot. Vettem ezt a mozzarellát, amiben ugye 2 darab ilyen kis golyó van. Ha külön venném a 2 mozzarellát, akkor az ugye drágább lenne, tehát így jobban megéri. Akkor vettem bacont, ebből az egyik fele majd ugye a jutúros strapacskához fog kelleni. Vettem 2 felvágottat, és azért csak 2, mert például ez a pulykamell szeletek, ez 400 grammos, ez ugye kitesz 4 csomag felvágottat. Szóval lehet, hogy most egy kicsit unalmas a hét, de közben meg nagyon szeretjük az ilyen kis vékony szeletes felvágottakat, úgyhogy majd egy ilyen, ha megbontom, átrakom egy olyan dobozba, amit ugye tudok légmentesen zárni, és akkor nem fog megromlani. Úgyhogy jött haza ez a pulykamell, illetve ez a főtt sonka, ez 250 grammos, és akkor ezzel így el leszünk bőven egész héten, főleg úgy, hogy vettem Debrecenit is, 2 csomaggal, mert azt hiszem ez is akciós volt amúgy, és ugyebár azért veszek 2, mert 3 darab 2-nknek nem igazán elég, tehát azért másfelet én is simán megeszek, sőt, hogyha az embernek jó az étvágya, akkor akár 2 is, tehát ugye muszáj vagyok 2 csomaggal venni, és akkor max marad egy rút, de a lényeg, hogy el fog fogyni. Akkor vettem 3 darab avokádót, jött haza egy csomag retek, 2 csomag a zappehelyből, mert ugye ez, mint tudjátok, ez nálunk rendszeresen fogy, és ugye egy csomag 5 napig elég. Akkor görög joghurtot vettem Ákos miatt is, mert ő szereti ezt csak így nasízni lekvárral meg magokkal, viszont egyet mindig ott tartok ilyen tallomban, hogyha a bagelt szeretnék csinálni, és múlt héten is csináltam, és isteni lett. Tényleg most nagyon rákattantam erre a pár hozzávalós bagel receptre, ha valaki nem tudná, miről beszélek, belinkelem a videót, ahol ugye ezt csinálom. Jött haza egy tejföl, ez mindig jó, hogyha van itthon. Jött haza 2 csomag ebből a habtejszínből, nem volt laktózmentes, ahogy amúgy a görög joghurtosból sem volt laktózmentes, nem baj, tehát túlélem, nem lesz gond remélhetőleg. A lényeg, hogy ugye ez a doboz, ez fog kelleni a levesbe, ez pedig majd a sztroganovhoz. Jött haza tej, nem vettem zaptejet ugyebár, mert aki látta a kiflis bevásárlást, láthattátok, hogy ott vettem ugye ugyanígy 2 dobozzal, úgyhogy most csak sima tejre van szükség, és amúgy ennyi tej nem fogy el egy héten, tehát azért itt vannak dolgok, amik szerintem ki fognak tartani több mint egy hétig, tehát most egy kicsit nagyobbra sikerült a bevásárlás, de nincsen ezzel semmi baj. Jött haza ugyebár fürtös paradicsom, jó pár darab, ezt szeretjük ugye ilyenkor a legjobban, mert most már végre van íze is. Akkor most kivételesen recsífalmát hoztam, 6 darabot, banánból is most egy szép nagy fürttel, ezen azt hiszem 7 darab van, igen, 7 darab banán, tehát azért ebből is látszik, hogy ez azért rengeteg így nekünk, mármint persze az ember minél több gyümölcsöt kell fogyasszon, de tehát nem tudok magamba tömni minden nap egy banánt meg egy almát. Szóval a lényeg, hogy itt van még egy uborka, sajtok, jött haza egy ilyen parmezán utánzat. Én ezt nem rémlik, hogy láttam volna már, vagy még a Lidlben, de ez is majd egy recepthez fog kelleni, amivel szeretnék kísérletezni. Úgy gondoltam, hogy ha nem sikerül jól, akkor ne rögtön egy, nem tudom, 4000 forintos sajttal roncsam el. És akkor így csak simán a reggelikhez jött haza egy ilyen kecskesajt. Azt hiszem ez kecskesajt, vagy nem?
Nem, ez sima tehénsajt. A lényeg, hogy Schloss Sonnenberg, ilyen svájci szelekció, és akkor egy edámi. Akkor jött a gomba ugye a stroganoffhoz, és akkor még az XXL szekcióból jött ismételten egy kesudió, és ebből is látszik, hogy milyen gyakran vesszük, hisz hetekkel ezelőtt volt ez talán, hogy ugye kesudiót ilyen XXL csomagban lehetett venni, az ugye úgy nagyon jó áron van, tehát nem olcsók soha ezek a magok, de így azért szerintem jobban megéri, mint hogyha veszegetnéd ilyen 200 g-os kiszerelésekben. Úgyhogy én mindig ezt várom, hogy mikor lehet kapni XXL-ben. És akkor ugyanez a tortillalapra is. Igen, tudom, most már azért tudok én is tortillalapot csinálni, viszont így XXL kiszerelésben ez a 12 darab tortilla nagyon jó áron van, és akkor inkább legyen itthon, hogyha gyorsan kell, mert mint tudjuk, ugye azért a tortilla egy kicsit macerásabb folyamat, úgyhogy azért ez így mégis kényelmesebb. Ettől függetlenül nem állok le majd a tortilla gyártással, meg hát nem is mindig vannak ezek az XXL csomagok, szóval jött haza egy. Húsokból, amit vettem, ez a vegyes sertésmarha darált hús, ez kell majd ugye a stroganoffhoz, és vettem egy csirkemellfilét, ez majd ugye a tárkonyos csirkeraguleveshez kell, és akkor még a fagyasztóból gyors előveszem, amit elraktam már, hogy azt is megmutassam. És akkor még itt a végén gyors a fagyasztott szekció, mert ezeket addig beraktam a fagyasztóba, csak most gyors kivettem. Szóval vettem ugye zöldborsót, ez is megy majd a levesben. Nem gondolom, hogy mindet belerakom, ez 450 g, azért az rengeteg lenne, de a felét, háromnegyedét belerakom a levesbe. És akkor a szokásos mangó és áfonya ugye a zapkássáinkhoz, de majd szeretnék kísérletezni nyárra így ilyen jeges smoothie-kkal, úgyhogy amiatt is most ismételten ugye vettem mindkét csomagból, mert ugye teljesen elfogyott, de mint tudjátok, nekünk ez ugye 10 napig, vagy 10 zapkásához bőven elég, tehát ugye ez 2 hétre elvileg nagyjából elegendő, mert hétvégente nem szoktunk reggelire zapkását enni, akkor általában hideget, vagy tojást, vagy ilyesmit fogyasztunk. Na de a lényeg, hogy majd szeretnék smoothie-kkal is kísérletezni. Úgyhogy akkor ez lett volna a Lidl bevásárlás, mondom is, hogy mennyibe került. Aldiból csak egy pár dolog jött velem haza, egy majonéz, egy mustár, a spenót, amit a Lidlben egyáltalán nem találtam. Majonézt azért az Aldiban vettem, mert ott van a Globus majonéz, és mi azt szeretjük nagyon, illetve a mustár is most kifogyóban van, ugye grillezések által is ugye fogy, meg hát ugye most vettem ezt a Debrecenit is, és ugye ahhoz a mustárt szeretjük a legjobban, úgyhogy legyen itthon. Tehát ezek ugye amúgy nem egy hét alatt fogynak el, tehát tovább ugye kitartanak, de most volt szükség arra, hogy ugye pótoljuk. És vettem 2 darab vajas croissant, amit kifejezetten egy recept miatt vettem. Ez külön videóban lesz, ahogyan a Lidlben is ugye vettem dolgokat egy recept miatt, de az egy másik ételhez fog kelleni, és ebből szeretnék majd egy külön videót csinálni, ahol új dolgokkal kísérletezek. Na mindegy, szóval csak is emiatt vettem most 2 darab croissant, hogy azt a receptet ki tudjam próbálni. Mondom is akkor, hogy ez az Aldis kis vásárlás, ez mennyibe került. Na hát megjártam a Coopot is, hát el sem hiszem, hogy végre sikerült szerezni kovászolni való uborkát, úgyhogy abból vettem akkora adagot, ami nekem a 2 üvegemhez elegendő. Amúgy ezt most, ha ezt felvettem, utána össze is állítom, hogy mehessen a napra, és hogy 1-2 nap múlva megehessük. Amit vettem, az kaporlevél, mert hát ugye fogok használni ebből a kovászos uborkába, de a sztroganovos húsgolyóba is fog kelleni belőle. Egy kevés azt hiszem van még itthon, illetve vettem morzsolt tárkonyt, mert ugye a tárkonyos csirkeragulevesbe kell, és szerintem pont annyi van még itthon, ami el is fogyna, úgyhogy csak pótoltam. És akkor amit nem kaptam még a Lidlben, az ugye kész ilyen strapacska tészta és jutúró, úgyhogy most azt is megvettem a Coopban, mert ugye az lesz az egyik menü, ugye a bacont megvettem már hozzá a Lidlben, meg ugye a tejfölt is, úgyhogy most már minden megvan végre ahhoz, amit így a következő 1 hétre vagy másfél hétre terveztem, úgyhogy mondom, hogy ez is mennyibe került. Na hát itt is vagyok, és akkor ugye, amint mondtam a videó elején, a legvégén mondom el akkor, hogy ugye melyik üzletben mennyit költöttem.
Kezdjük a legkisebb összeggel, amit az Aldiban költöttem, 2965 forint volt, a Coopban 3633 forintot fizettem, és a Lidlben pedig 32.527 forintot költöttem. Összesen ugye ez az egész, ez 39.125 forint lett, ami hát nem egy átlagos heti bevásárlás. Ugye most csinálni fogom a kovászos uborkát is, ami amúgy kb. Ilyen 1600 forintra jön ki ez a 2 üveg kovászos uborka. Amúgy a legtöbb ételt itt, szinte mindegyiket, miket ettünk videóban is ugye láthatjátok majd, amikor elkészítem. Na de a lényeg, hogy 1000 forint hiány 40 000 forintot költöttem, de tényleg vannak itt termékek, amik nem csak ezen a héten fognak elfogyni. Most lehet, hogy ezzel igazából csak magamat próbálom nyugtatni, hogy azért került ennyibe minden. De mondom, szerintem fogok csinálni egy ilyen havi összesítőt, már csak magam miatt is, hogy szerintem ezek érdekes dolgok, és ezekről szerintem beszélni kell, hogy hát igen, hogy hol tartunk most, és miből tudod ugye kihozni a hetet, mi az, ami ugye belefér. Ahogy a videó elején is mondtam, hogyha szeretnétek, hogy esetleg ilyen legyen, megköszönöm, hogyha megírjátok, hogyha ez érdekelne titeket. És hogyha tetszett ez a videó, így, hogy egy kicsit ismételten próbáltam valamit újítani vagy változtatni, hisz ugye tényleg nem szeretném azt se, hogy mindig azt nézitek, hogy nem tudom, joghurtot vettem meg hasonló, hanem egy picit többet hozzátenni ezekhez a videókhoz, amik úgymond nektek is esetleg segítenek, ötletet adnak, inspirálnak, akkor mindenképpen lájkoljátok a videót, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!